Sziasztok! Na, felvennék még egy videót Viniről, a kutyámról. És most azért kezdek a tükörölök, mert mennek közben nem lehet megfordítani. Óra kicsik. Mindegy, megyek is ki. Ugye esett az eső. Nem tudom, remélem jól látszik. Vini, gyere! Őt a kis cukorfalat. Jó. Aranyos, ugye? Ugye? Hát trükköket nagyon még nem tud. Ül, Vini. És komolyan nem mutatod meg a nézőknek, hogy ül. Hát ez nagyon szomorú. Vini, ül, pacsi, Vini, pacsi. Okos. Jó kutya. Most ezt én veszem fel, ezért van még egy trükk, de azt nem nagyon szeretem. Még nem tudom, hogy azt nem akarja annyira majd megmutatni. Vini, jó. Azért ennyire közel ne gyere, én nem tudom fölvenni. Most ez egy fekete labrador kutya. Mondjuk, ki nem tudja. Bár nem tudnátok, akkor fekete labrador, egy cukorfalat, és 10 éves. Már idős kutya. De az állatorvos is azt hitte rá, hogy 4, szóval jól tartja magát. Kis tünemény. Ott a házikója, ami belülről apukám leszigetelt. Ugye belekukkantunk. Jaj, jó, Vini. Ott a kis tünemény, és itt a házikója, ez itt a házikója. És amint látjátok, egy ilyen takaró, ez az ajtaja. És itt van a vize, ez meg az etetős tálja. Nemrég költöztük ide, szóval itt vannak ilyen felújítási munkálatok. Mini! És itt van a trambulinunk is, amúgy. Most valamit elkezdett rákcsálni. Vini, fúj, kapd ki! Gyere, inkább labdázzunk. Most felveszem, ahogy eldobom neki a labdát. Na, ő nem azt szokta visszaadni, szóval nem lesz nagy trükk, de azért azt az ugrást, azt azért jó érzést látni. Na, szerintem ennyi is lett volna. Ez a, jó rövid videó. Most Vinike is elbúcsúzik a nézőktől. Sziasztok! Sziasztok!